ugye én a kötelező oltásokkal úgy kerültem kapcsolatba, hogy az én gyermekem oltáskáros volt. Igazából megkapta a kötelező oltásokat a 15 hónapos koráig, tehát akkor ugye még nem beszélt, nem tudta elmondani a panaszait. Először azt gondoltuk, hogy kézre szokott, viszont ez egy 4 hetes időtartam után kiderült, hogy nem, hanem nagyon erős fájdalmai vannak, tehát neki nem bírt, akkor már látható volt, hogy nem bírt lábra állni, belázasodott, és az egész testén gyulladásoknak a nyomai voltak. És tehát a láza az csillapíthatatlan volt, 5 napig otthon kezeltük antibiotikummal, nem vezetett eredményre, és akkor utána 3 hetes kórházi kezelés következett, amiből 2 hét az teljesen bizonytalan volt, hogy lesz a vége, kimenetele az egésznek. És én a kórházban folyamatosan mondtam, hogy szerintem az oltástól volt, amit bizonyos egyes orvosok azt mondták, hogy nem, mások pedig lehajtott fejjel azt mondták, hogy hát ezt nem tudjuk bizonyítani. Ja, milyen oltásról beszélünk? Ez az MMR, ez a 15 hónapos korban, ez a Cameron sugaroló van benne. Hát még a kórházban voltunk, amikor ugye jött volna a következő kötelező oltás, a 18 hónapos, és az akkori házi orvosunk fölhívott, hogy hát rendelni, és hogy kérdezzem már meg a Pesti kórházban az orvost, hogy akkor oltató-e a gyerekem. Kezelő orvos, aki nagyjából kikezelte a fiamat, így megnézte, hogy mondta, hogy fogalma nincs, hogy melyik az a 18 hónapos oltás, de bizonyára oltható. És akkor ugye én akkor utána néztem a betegtájékoztatóknak, tehát ő immunoglobulint kapott, az immunoglobulin betegtájékoztatója alapján 6 hónapig utána egyáltalán nem oldható. Szteroidot kapott, a szteroid alatt egyáltalán nem oldható. És akkor utána úgy gondoltam, hogy ezeket át kell néznem. Tehát, hogy ezzel kapcsolatos dolgokat, mert így nem tűntek túl hiteleseknek kérdéskörben az orvosok. És akkor ugye egy évig még gyógyszeres kezelés alatt volt, amikor úgy engedték, hogy ne legyen oltva, de ahogy befejeztük, már következő héten felszólítottak, hogy akkor jó lenne, hogyha oltanám a elmaradt kötelező oltással a gyermeket. És hát ugye innen indult meg a pereskedés, mert azt mondtam, hogy tehát, hogy így nem fogom engedni. A népegészségügy folyamatosan tagadta, hogy ez az oltás, az oltástól lett volna a megbetegedése. Ugye én megnéztem az MMR-nek a betegtájékoztatóját, az alapján ezek a tünetek, amik az én gyerekemnél előjöttek, benne van még lehetséges mellékhatások. Kérdeztem, hogy ezen kívül, hogy egyébként ott van, és a gyártó elismeri nekem ezt, mivel kell bizonyítani. Semmivel, tehát igazából nem közölték, hogy ezt nem lehet. Tehát ez nem az, mert ők ilyen indokokat, tehát hogy az én indokomra, miszerint, hogy a betegtájékoztatóban benne van, hogy ez mind lehetséges mellékhatás előfordulhat, és a gyerekemnél ez jött, és ebből kifolyólag egyértelműen igazolta az okozati összefüggés, ők ilyen indokokkal cáfolták az okozati összefüggést, hogy hát azért nem az, mert az orvos nem gondolja, hogy az. Akkor azért nem az, mert csak az anya tette a bejelentést. Én azóta csak anyának szoktam magamat nevezni. És azért nem az, mert egyébként ez a betegség oltatlanoknál is elő szokott fordulni. Arra a kérdésemre viszont nem tudtak válaszolni, hogy Magyarországon hány oltatlan ilyen beteg van, mivel Magyarországon már nagyon régóta kötelezőek az oltások, és egynaposan oltják a gyerekeket, tehát hogy kizárt, hogy itt Magyarországon oltatlan ilyen beteg legyen. Megmondom őszintén, hogy föladtad a leckét, és ugye mondtam, hogy egy kicsit beszélgessünk kötetlenül, és akkor ki fogom majd vágni azokat a részeket, amik te egy kicsit feloldódsz, meg én is feloldódok, és fölvezetjük ezt az egész témát, és belevágunk, és most nagyon nagy gondba vagyok, és szerintem még ez a monológom is benne fog maradni, mert nem tudom, mit szedjek ki belőle. Nem találok szavakat, ezt most tényleg komolyan mondom. Tehát, hogy ez teljesen meglepett. Mi úgy találkoztunk, hogy neked van egy ügyfeled, és az ügyfeleddel történt egy nagyon nagy jogsérelem, és ezzel kapcsolatban kezdtünk el beszélgetni, és akkor csúcsosodott ki ez a történet. Ugye mondtam, hogy ez egy kötetlen beszélgetés, és lesz, hogy ez így fog maradni, nem tudom, de hogy pont ma beszéltem valakivel, és azt mondtam, hogy mindegy, hogy kivel beszélek, egy postással, egy nem tudom, rendőrrel, vagy egy bíróval. Mindenkinek van egy olyan jogsérelme most Magyarországon, ami egyszerűen vérlázító.
És akkor egy picit talán rátérhetünk arra az ügyre is, amiért mi eredetileg találkoztunk Katalinnal, és aztán utána még egy picit majd visszajövünk az oltásokhoz. Egy ügyészi és egy bíró és egy rendőrségi okirathamisításra milyen módszerek vannak, amivel esetleg még tudunk jogorvoslatot szerezni az ügyfelednek? Ugye, ahogy szoktam mondani, a hivatali visszaélésekre nem nagyon lehet jogi utat találni, tehát egy nagyon nehéz. Az ügyfelem az gyanúsított egy ügyben, aminek egyébként a sértettjének kell, hogy legyen ennek a sztorinak, és más nem tudunk, tehát folyamatosan az, hogy ő sértettje volt ennek az ügynek, ugye próbálták az aktából eltüntetni, vagy nem úgy értelmezni a dolgokat. Ebből kifolyólag tehát olyan cselekhez kellett folyamodnunk, hogy máshova, más kapitányságon tettünk feljelentést azért, hogy ne tudják kikerülni hogy elinduljon egyáltalán egy eljárás az ő sérelmeire elkövetett bűncselekmény miatt. De ugye itt ilyenkor én azt szoktam mondani, hogy van egy utolsó lehetőség, ez a pótmagánvád, amikor is az ügyész helyett átvesszük a vádat. Hát mi fogjuk képviselni az én ügyfelemnek a sérelmére elkövetett bűncselekmény tekintetében. Ez mindenképpen meg kell, hogy akassza azt, hogy az ő ellene folyamatban lévő eljárást, hiszen először ő volt egy sértettje egy bűncselekménynek, és az miatt cselekedett valahogyan, amit egyébként jogos védelmi helyzetnek szoktunk nevezni. Bocsánat, itt közbe kell, hogy kérdezzek, és ezt most csak a te szubjektív véleményedre vagyok kíváncsi. Szerinted ez csak simán egy nem törődömség, vagy van benne szándékosság mondjuk a nyomozóhatóság részéről? Az elején nem törődömség, aztán ugye mivel, hogy ez azzal járt, hogy károkat okoztak az ügyfelemnek, tehát konkrétan elvették a jogosítványát, és másfél évig nem volt jogosítványa. Ez viszont már ugye olyan kártérítési kötelezettséget, tehát még a jogsérelem felül, tehát egyértelműen olyan kártérítési kötelezettséget róhat a hatóság részére, hogy onnantól kezdve már nem volt az érdek, hogy esetleg ki is derüljön tényleg az ő sérelmére elkövetett bűncselekmény. És akkor ugye úgy tudom, hogy nyomozati anyagok tűntek el, meghamisítottak jegyzőkönyveket, jól mondom? Hát igazából beadványok, tehát hogy egy csomó ügyvédi beadvány tűnt el az iratból, ahol konkrétan le van vezetve, hogy ki is hogyan követett el bűncselekményt, és tehát folyamatosan ismétlem, hogy maga, aki a feljelentést tette, ő a saját vallomásában ezeket elismerte, csak fel kellett volna ismerni, hogy ez bűncselekmény. És ugye azok az iratok, amik erre rávezették volna a hatóságokat, azok tűntek ki belőle. Tehát egy ilyen... Lehet, hogy én értem félre, tehát hogy rávezették volna, ezzel egy kicsit most itt rugoznék, tehát gyakorlatilag... Tehát az alapján egyértelműen tudniuk kellett. Oké, ez volt a kérdés. Egyértelműen tudniuk kellett, hogy itt hibáztak. Igen, tehát az én megfogalmazásomban, tehát leírtátok ebbe a beadványba, hogy hello, itt történt valami, és akkor ezek a papírok egyszer csak eltűntek. Igen. És akkor itt mi volt a következő lépés? Hát ugye az, hogy ugye mi tettünk ügyvédként is feljelentést, kértük, hogy indítsák meg az eljárást. Mire azt mondta az ügyészség, hogy ennek megvan egy jogszabályi feltétele. Tehát, hogyha én teszek egy feljelentést, akkor ugye ő neki el kell bírálnia, és határozottan azt kell mondani, hogy szerintem nem az. Ehhez képest tehát, hogy ez azért, hogy én az ellen tudjak panasszal élni, és ki tudja a jogorvoslati lehetőségeinket ki tudjuk meríteni. Hát ilyen nem történt, hanem írtak egy átiratot, hogy szerintük nem kéne ezzel az ügyel most még foglalkozni, majd később lehet, miután a Katalint elítélik, vagy nem tudom mikorra gondoltak, hogy mikor kéne ezzel foglalkozni. És tehát ezek már tehát egyértelműen arra utal, hogy hát ők terelik ezt a dolgot, tehát hogy már annyira, tehát hogy nem elég, hogy nem vették észre, volt egy hanyagság, de amikor már észreveszik, akkor meg tudatosan, valamilyen formában én úgy érzem, mert hát pontosan tudniuk kellett, hogyha én teszek egy feljelentést, neki egy határozatot kell hozni, hogy akkor elutasítja, nem pedig egy üzenetet, hogy de szerintem ezzel most nem foglalkozunk. Tehát, hogy, és akkor itt tettél feljelentést? Igen, ezek miatt indultak feljelentések, hogy ezek
álláspontunk szerint ez egy tudatos hivatali visszaélés, mert hiszen ezeket azért úgy gondoljuk, hogy azért teszik, hogy a felelősség alól mentesüljenek, azaz, hogy a kártérítés az ügyfelemnek ki kelljen fizetni. Természetesen az ügyészséggel szemben, aki lefolytatná az eljárást, azok is azt mondták, hogy minden rendben van, valószínűleg csak azt sérelmezi az ügyfelem, hogy vádat emeltek ellene, és hát nem is érdemben nem is voltak hajlandóak vizsgálni a feljelentést. Amennyire én látom, és amennyire megismertelek így a beszélgetésünk, a 2-3 beszélgetésünk alapján, én azt látom, hogy nem az a típusú ember vagy, aki így azt mondja, hogy oké, akkor ezt most elengedjük, tehát akkor gondolom, hogy az ügynek még lesz majd folytatása. Hát azon voltunk, igen. Beszélgettünk arról is, hogy lehet, hogy egy demonstráció, talán az ügyfél részéről egy kiállás. Neked erről magánemberként, vagy nem tudom, hogy beszélhetsz a magánemberként ügyvéd, tehát hogy úgy, hogy ügyvéd is vagy meg magánemberként, de magánemberként erről neked mi a véleményed? A nyilvánosságról, bocsánat, mert nem jól fogalmazta meg a kérdést. A kérdés az, hogyha mondjuk a nyilvánosság segítségét hívjuk, hogy minél többen tudjanak erről az ügyről, és talán akkor ez a nyomás ez segít az ügynek a minél gyorsabb megoldásában. Igen, én arra akartam felhívni az embereknek a figyelmét, hogy azon felül, hogy kötelezőek Magyarországon az oltások, amivel nem értek egyet, egyébként alaptörvénysértő, mert ugye az egészségügyi törvény 58 szakasz 10-es bekezdése alapján ugye ezekben az oltásokban bele lehet halni. Na most, ha valamiben bele lehet halni, az sérti az emberi élethez való jogot. És az emberi élethez való jog az egy olyan alapvető jog, ami semmilyen társadalmi érdekkel nem konkurál, nem versenyeztethető. Tehát nem mondhatják azt, hogy a társadalom érdekében törvényes megölni bárkit is, vagy feláldozni bárkit is. És innentől kezdve meg is dől a kötelező oltásoknak az alkotmányossága. Nem lehet. Tehát ahogy az orvosok szokták mondani, tehát hogyha nincs beleférő áldozat, akkor nem lehet törvényes, nem lehet alkotmányos maga a kötelező oltás. És ugye itt Magyarországon az a baj, hogy nem elég, hogy kötelezők az oltások, tehát a szülőknek minden nemű joga csorbítva van, tehát hogy 17 európai országban nincs kötelező oltás, ahol viszont van, ott sincs olyan terror, mint itt Magyarországon. Bocsánat, mit értesz terror alatt? Az, hogy még gyakorlatilag orvosválasztás szabadsága sincs a szülőknek a kötelező oltás. Ez mit jelent? Nem értem sajnos. 11 éves kortól azt írják elő, hogy az iskola orvos oltja a gyerekeket. Na már most azelőtt ugye a saját orvosunk olthatja, akivel ugye kialakul egy bizalmi kapcsolat. Tehát az orvos-beteg kapcsolat az nem kérdéses, ez egy bizalmi kapcsolat. Az egyik orvos, tehát egy orvos egy félrekezelésbe hát van egy korisméje a körzeti orvosnak, hiszen igen, tehát gyerekkorodóta. egy félrekezelésbe bele lehet halni. Tehát, hogy ebből kifolyólag, tehát ezt a jogot, az orvosválasztás szabadsági jogot elvileg az egészségügyi törvény nagyon-nagyon szigorúan próbálja korlátozhatatlanná tenni, csak pár korlátja van, például sürgősségi esetben ugye nyilván nem válogathatunk, hogy ki melyik orvos lásson el, a másik pedig ugye az, hogy egy fogorvossal ne akarjunk kardiológiai vizsgálatot vagy műtétet végeztetni, tehát hogy ilyen korlátjai vannak, egyébként nem kellene, hogy legyen. Az egészségügyi törvénynek a járványügyi része is kifejezetten leírja, hogy a népegészségügy és az egészségügyi szolgáltatók csak az egészségügyi törvény szerinti jogszabály szerint korlátozhatják a betegnek a jogait. Az az orvosválasztás szabadsága nem. Ehhez képest van Magyarországon 11 éves kortól iskolai kampányoltás keretében kötelezik az oltásokat. A szülőknek nincs joguk azt mondani, hogy köszönöm szépen, én ezt az orvosban nem bízok benne, én szeretném a saját házi orvosommal oltatni a gyereket, aki ismeri a kortörténetét, tudja, hogy a múlt héten meg volt fázva, és a jövő hétig nem, vagy legalább egy hónapig nem oltja, hanem azt mondják, hogy egy olyan orvos oltsa, aki egyáltalán nem ismeri a kortörténetét, és egyáltalán nem is hajlandó egyébként megnézni. Tehát, hogy
És mindezt olyan indokokkal, tehát a népegészségügy azzal indokolja, hogy a mi önrendelkezési jogunk, vagyis hogy gyakorlatilag az emberi méltósághoz való jogunkat, miszerint, hogy megválasszuk a saját orvosunkat, vagy a gyermekünk orvosát, azzal az indokkal korlátozott, neki így könnyebb adminisztrálni az oltások megtörténtét vagy sem. Tehát egy sima adminisztrációs okokból, ami alapvető jogunk így korlátozva van, és ez olyan szinten, hogyha ezt nem tartják be a szülők, hogy az orvos, a házi orvos meri a saját betegét beoltani, akkor több százezeres egészségügyi bírságokat szabnak ki itt országos szinten a szülőkre, orvosokra. Tehát, hogy van orvosválasztási jogunk, de az orvosok nem nagyon merik. Tudsz olyan csoportról esetleg, akik ezt úgy támadták meg, hogy folyamatban van ügy, vagy esetleg értek el eredményt? Hát igazából ugye az ilyen sztorikban leginkább már ugye akkor találkozok az ügyfelekkel, amikor megbírságolták őket, és ugye azt próbáljuk orvosolni, de most egyelőre még a Kúria kiadta, tehát a jogszabályokkal ellentétesen álláspontok szerint, hogy igenis kampányoltást csak is iskolaorvos adhat be, tehát hogy nincs orvos-bizalmi kapcsolat, az is meg van mondva a szülőktől. És akkor ugye az én előadásom részében ugye az lett volna, hogy valamilyen szinten megoldást szeretnék adni arra, hogy hogyan szerezzük vissza legalább egy pici jogunkat. Tehát a kötelező oltást, az, hogy választható legyen az oltások, az egy nagyon távoli. Csak hadd szóljak hozzá, tehát hogy én azt gondolom, hogy az a jog, amiről te beszélsz, az igazából onnantól kezdve lesz jog, hogyha többen használják. Tehát, hogyha csak egy ember fogja mondani, akkor ugye ő lesz a halusisakos, meg ő lesz az, aki a törvények ellen megy. De hogyha kapnak egy felvilágosítást, hiszen én tudom, hogy mit akarsz mondani, és ezzel többen élnének, akkor ugye egész megfordulna ez a helyzet, vagy teljesen megfordulna ez a helyzet. Csak ezt akartam közbeszúrni. Igen, tehát hogy mik a megoldások, vagy mik a lehetséges megoldások? Hát ugye én, amire, tehát hogy ahhoz tényleg nagyon sok embernek kell, hogy éljenek a jogaikkal. Tehát azért benne van az egészségügyi törvényben az, amit még egyenlőre nem korlátoztak, hogy a szülők jelen lehetnek az egészségügyi beavatkozásoknál és egyébként a vizsgálatoknál, a szűrővizsgálatoknál is. Bocsánat, tehát ez úgy néz ki, hogy én írok egy papírt, jó napot kívánok, és Adon Béla, csak akkor szeretném, hogy a gyerekemet bármilyen orvosi beavatkozás legyen, ha én jelen vagyok? Ennyi? De én tovább lennék, tehát nem csak a beavatkozás, tehát én az összes szűrővizsgálatot. Tehát ugye az van, hogy a gyerekekre kötelező a szűrővizsgálat. Én nem mondom senkinek, hogy ne járuljon hozzá, tehát az kötelező, úgyhogy viszont az, hogy az 6 éves kortól, sőt, 6 éves kortól az iskolában csinálják a gyermekeknek a szűrővizsgálatát. Ott mérik a súlyát, ott mérik a vérnyomását, a szemét ott vizsgálják meg, meghallgatják a szívét, úgyhogy nincs ott a szülő. Tehát, hogy egy 6 éves gyerek, egy 7 éves vagy egy 8 éves gyereket, tehát hogy rengeteg olyan atrocitás érhet, amiben nyilvánvalóan nem fogja tudni megvédeni magát. Milyen atrocitásra gondolsz? Hát én például arra gondolok, hogy mondjuk 5-6 gyereket egyszerre vetköztetnek le, és egyszerre mondják nekik, hogy akkor sorba álljatok. Ez egyébként betegjogokat sért. És azért, mert ők gyerekek, azért ezeket tiszteletben kell tartani. Egyesével meg kell, hogy bemenjenek, és egyesével őket kell kikérdezni. Ezeket a gyerekeket mondjuk, ugye volt rá példa, ekcémás gyermek, tehát a betegségeivel kapcsolatban próbálja meghallgatni, vagy faggatni az orvos. Mert most ő nem fogja tudni elmondani egy 6, meg egy 7, sőt, még egy 12 se, hogy milyen kenőcse keni, vagy most éppen miért van ennyire fellángolva az ekcémája. Ezt a szülő fogja tudni elmondani. És ezt, tehát hogy amikor, ugye, ahogy mondtam, tehát valamikor 4-5 gyerek előtt megalázva kérdezgeti a doktornő, tehát ezeket azért a kis eseményeket meg lehet ezzel akadályozni, hogyha mondjuk a szülők azt mondják, hogy én hozzájárulok a szűrővizsgálathoz, de jelen kívánok lenni. És ugye itt azt tudom mondani, hogy a gyereket is neveljük egy tudatosságra, tehát azzal kapcsolatban látja. Tehát hogy gyakorlatilag 6 éves kortól, hogyha nincs egyébként betegsége a gyereknek,
gyermeknek, akkor nem fogja tudni, hogy mondjuk egy orvossal, vagy hogy hogyan vigye meg magát akár egy egészségügyi beavatkozásnál, őt meg fogják alázni. Tehát ilyen formában, ha a szülő ott van, akkor kevésbé lesz akár megalázva is, és meg is fogja tanulni azt is, hogy esetlegesen hogyan lépjen fel egy olyan szituációban, ahol egyébként ki van szolgáltatva, mert ugye az orvosoknál mindig ki vagyunk szolgáltatva. Tehát ez egy tudatos nevelés lenne a szülők, azaz a mi részünkről, igen, hogy hogyan készítsük fel a gyereket arra, hogy neki vannak jogai, van önrendelkezése, és ezt hogyan csorbítják gyakorlatilag azzal, hogy beterelik őket kis birkaként ilyen kis akolba, és akkor hatal egyszerre lehet vetközni. Mondjuk igen. Igen, valóban. Igen, és ez a mi felelősségünk, hogy hagyjuk, köszönjük szépen. Én azt mondom, köszönöm szépen, tehát hogy én szültem a gyereket a világra, az én dolgom ennek az orvoshoz elkísérni, és ne vegye le rólam senki se ezt a terhet. Tehát, hogy mert nem fogja senki se úgy képviselni az érdekeit, ahogy én. Tehát, hogy ez azért is, tehát a gyereket is neveli, minket is nevel, és valamilyen formában az, hogy azért így történjenek az oltások, mert ez így egyszerűbb adminisztrálni, ez is egy picit meg fog dőlni, mert ugye most nagyon jó üzlet valamilyen formában iskolaorvosnak lenni, mert 30 perc alatt leoltanak 60 gyereket, és felveszik a 2000 forint per fő után mondjuk a pénzt, viszont kevésbé lesz jó üzlet, hogyha ez a 60 gyerek, ez 60 órába fog kerülni, mert ugye a szülő ragaszkodik, és mondjuk nem feltétlenül a szülőnek kell igazodnia mindig, hogy akkor kitalálják, hogy most, hanem akkor külön időpontot kérek, és akkor oda viszem a gyermekemet. Én nem ellenkezek, de ehhez ragaszkodok. Lehet, hogy a körzeti orvosoktól akarnak elvenni újabb jogköröket? Tehát, hogy van egy bizalmi kapcsolat a körzeti orvossal? Tehát a 6 éves kor, vagy a 11 éves kortól egyértelműen elveszik. Tehát elvették az oltást. Tehát addig a házi orvos oltotta. Igazából most arra gondoltam, hogyha most belegondolsz, akkor egy körzeti orvos ugye ugyanúgy a kezelések után, vagy az ellátások után, gondolom betegszám után, nem vagyok ezzel teljesen tisztában, de biztos, hogy betegszám után ő kap valamilyen jutalékot, nem tudom ezt hogy hívják. Mondom, nem vagyok ebbe benne. De hogyha... Az oltások után is kap. Igen? A körzeti orvos is? Igen. Hát akkor lehet, hogy ez a körzeti orvosoknak egyfajta hadüzenet, mert hogy a körzeti orvosnak azért van úgymond önálló döntési joga, hiszen ő ismeri egyébként a kortörténetet. Tehát, de tényleg ő tudja, hogyha múlt héten beteg volt, és ő tudja, hogy ez a gyerek mondjuk lehet, hogy rá 2 hétre megint ki szokott tudni rajta a betegség, és akkor ő nem oldja. Tehát, hogy vannak azért még tisztességes orvosok. Tehát, hogyha egy átmeneti kapcsolat van, mint egy iskolai orvoslás, tehát, hogy semmilyen tényleg érzelmi dolog nem is fűződhet hozzá. Tehát, hogy... Hát egy kicsit talán úgy érzem, hogy ez cél is, szerintem erről beszéltetek ti is az előadáson, hogy az a cél, hogy ne nagyon gondolkozz azon, hogyha neked valamit mondanak, akkor ezt meg kell csinálni, vagy neked milyen jogaid vannak, stb. Ez egy tökéletes megoldása annak, hogy még véletlenül se kezdj el ágálni, hiszen nem is tudod, hogy lehet. Hát ugye a sajtónak azért van ereje meg a nyilvánosságnak, mert hát nyilvánosság nélkül az ilyen visszaéléseket átélő embereknek egyedül vannak. Tehát, hogy ez valamilyen szinten nyomást gyakorolhat a hatóságokra, hogy tisztességesen folytassák le az eljárást. Hát akkor talán ez egy ilyen burkolt igen a részedről, hogy egyetértesz vele. Jó, igazából ez nem egy provokatív kérdés volt, legalábbis nem vetted annak, egész egyszerűen csak nekem van egy olyan titkolt vágyam, hogy azért szeretném leforgatni ezeket a riportokat, hogy az emberekben elinduljon ez a jogtudatosság, az, hogy felállnak a saját dolgaikért, és azt gondolom, hogy ez akkor valósul meg, amikor azt látják, hogy más is csinálja. Tehát a jó példa ragadós, a rossz is, de szerintem a jó is, és én ezért ezt mindenképpen támogatom.